Sziasztok! Most elkészítettem nektek a decemberi tarót. Hamarosan jön majd a 2009-es számisztikai előrejelzés is, ami lehet nem pont taró, de ugyanolyan izgalmas lesz, és remélem szeretni fogjátok. Számomra ez a decemberi időszak nagyon különleges, amúgy is követem egy ideje ezeket az ünnepeket, amik a fény asztronómiai szimbolikus jelenségeire épülnek. A téli napforduló lesz ugye most, ami december 20-ára fog esni. A legtöbb kultúrában ilyenkor voltak ünnepek ebben az időszakban, szóval nyilván ezek így nem véletlenek. A téli napforduló az ókori emberek számára nem volt ismeretlen, és az egész világon ünnepelték. Skandináv-germán területen ilyenkor a júl volt. A karácsony, Szabuk is ezzel forrt egyé annyira, hogy erről a különböző karácsony elnevezések ugye nyilván tanúskodnak egyébként, mert sok helyen így van. Például ugye északon, ahol ez a germán skandináv vidék van, ott a karácsony neve Júl. De igazából ez a mi Szabunknál is hasonlóan van, szóval a karácsonnyal, és valószínűleg ez egy téli napfordulós ünnepre vezethető vissza, viszont itt nagyon sok a különböző elmélet, sajnos ezzel kapcsolatban ezek még nem annyira tiszták, és egy másik elmélet szerint ilyenkor sólyomlöptetés volt, és akkor ezzel van kapcsolatban maga a karácsony. Ami biztos, hogy a régi korok emberei az éjszaka és a nappalok ritmusát ismerték. A téli napforduló nem csak a tél kezdetét jelzi, hanem ez az év legrövidebb napja, tehát így az év leghosszabb éjszakája is. Innentől kezdve majd a nappalok nőni fognak, és a sötétség ereje elhalványul. Ilyenkor a fény az visszatér, ugye? És ezt ünneplik igazából, a fény győzelmét. De akkor most nézzük is meg, hogy erre az időszakra mit tanácsol a taró, és itt láthatjuk a főpapnőt, a kelyhek 7-est, a kardok 8-ast. Ennek a kombinációnak is nagyon szép üzenete van, mert kicsit arról szól, hogyan korlátozzuk magunkat a tudattalanunkban, de akkor nézzük is meg először a főpapnőt. Ez egy nagyon kedves ábrázolás számomra, és ez az egyik kedvenc lapom, mert annyira csodálatos és szép üzenete van, remélem majd ti is így gondoljátok. A főpapnő egy női archetípus, ebben a minőségben benne van a visszafogottság, a titok, a tudás, a csend. Valamilyen befelé figyelés kezdődik meg igazából ennél a lapnál. A főpapnő a rejtett énünkkel kerül úgymond így egy ilyen kapcsolatba, tehát azzal a részünkkel, amit így eltemettünk. Talán ez mindenki számára úgy adja, hogy vannak ilyen tudattalan programok, és ezek valamilyen hatással vannak az életünkre, minden választásunkra, az, hogy milyen a párkapcsolatunk, milyen az életünk, kivel és hogyan kerülünk ugye össze, vagy milyen körülmények közé kerülünk, helyzetek és mi egymás, kb. Úgy tényleg minden, a tudattalan nagyon meghatározó minden téren, és sokszor a gondolataink is olyanok, amik ebből a mélységből jönnek, hogy amire koncentrálunk, amit észreveszünk,
az is a tudattalan programokból táplálkozik. A tudattalan ereje óriási, és ez alap arra hívja fel a figyelmünket, hogy mennyire fontos, hogy kapcsolatba kerüljünk a belső dolgainkkal. Itt most azon érdemes elgondolkoznunk, hogy a tudatalatti hogyan befolyásolja az életünket, milyen belső programok futnak. Érdemes ezeket mindig így nyakon csípni. Igazából ezt megfogalmazhatnánk úgy is, hogy egy ilyen egyfajta nagy takarítás, és aki már ezzel nagyon így foglalkozik, azt talán már észrevette, hogy nincsenek igazán elrendeltetek sorsok. Mégis vannak meghatározott programjaink a tudattalanunkba. És a tudattalanban halmozódik fel még az előző életekből kinyert esszenciák, és ezek ott egységé érve adnak egy lényeget, aminek a hatását megtapasztaljuk majd a tudattalan programjainkon keresztül. Itt elég sok minden összeérve, így érlődik, pácolódik, mondhatjuk, és sok olyan hatás, élmény, tudásanyag van ott, ami igazából mozgat minket. A főpapnő tudja ezeket a dolgokat, és ezt egyfajta tudásként használja fel. És a titok ez egyfajta nyilván, hogy itt a tudattalan az a titok, és ez egyfajta feltárás. És ezzel a főpapnő van igazából tisztában ezen alapon, mint szimbólum, mint archetípus. És biztos észrevettétek, hogy amire vágyunk, vagy amit szeretnénk, vagy nagyon törekszünk valami felé, mégse teljesen olyan könnyű ugye elérni, mert valahogy nehezen kapcsolódunk rá. Ennek sokszor lehet az az oka, természetesen itt sok ok lehet, de nagyon gyakran az, hogy a tudattalan programok ott igazából mozgolódnak, és nagyon is meghatároznak minket. Például, hogyha sokat hallunk egy információt, akár gyerekkorunkban, te fiam hülye vagy, és hasonló dolgok, ez idővel beépül, és hát kifejti igazából a hatását. Ha gondunk van mondjuk valamilyen szinten így a lelki dolgainkkal, akár depresszió, vagy valamilyen bizonytalanság érzete, vagy tényleg akár önbizalomhiány, vagy más dolgok így, amik így motoszkálnak, és azok nem egészen jók, ezek mind ilyen tudattalan programokról is árulkodhatnak, és nem éppen mindig pozitívakról, szóval nem annyira szerencsés ez nyilván. Itt a főpapnő azt mondja nekünk, hogy vegyük észre ezeket, és kezdjünk el befelé nézni. A kelyhek hetes is kicsit olyan, mint egy álom, mint a tudatalattink, és ugye álmokban kommunikál velünk. Minden, ami itt van, egy-egy program is lehetne akár. Ez alap felhívja igazából a figyelmünket egy ilyen óvatosságra is. És álomban amúgy eléggé irreális módon kapcsolódnak ugye a dolgok így egymáshoz. Rengeteg vágy és érzelem kuszálódik így össze. Viszont az álmok esszenciális üzenetet is hordozhatnak, amire érdemes odafigyelnünk. Az álmokba találkozhatunk ugye az árnyék oldalunkkal is, még ott is észrevehetünk dolgokat magunkból. Hisz amúgy az álom egyfajta kiegyenlítődés is egyben, persze sokféle álom van. A kártyán egyébként itt egy ilyen álomvilágszerű dolog látható, rengeteg vággyal, érzéssel, gondolattal. Kicsit ez a kártya egyfajta homályt is ki akar fejezni, és ezek olyan dolgok, amik a tudattalanunkba sürögnek, forognak,
Látszólag egyébként akár összeférhetetlen, irreális dolgok is lehetnek ezek. De mégis ezek a tudattalan képek, dolgok, hogyha irreálisnak is tűnnek, meghatároznak minket, és ebben van valami paradox hangulat is, nem tudom, hogy ti ezzel hogy vagytok. Álmokon keresztül rengeteg minden feljön, szóval tényleg érdemes őket megfigyelni, és most ez tanácsként is azt jelenti, hogy figyeljük meg az álmainkat, foglalkozzunk velük, próbáljuk megfejteni ezeket az üzeneteket. Viszont vigyázzunk arra, hogy ne vesszünk el benne, mert nyilván ennek így megvan a veszélye, de ez picit olyan is, mikor belemászunk így a saját programnyelvünkbe, nagyon érdekes. A kardok 8-as üzenete is hasonló, bár ő kifejezetten arról szól már, hogy korlátozó hiedelmeink vannak önmagunkról, a környezetünkről. Mikor megvolt egy adott dologról a tapasztalat, legyen az bármi, mi véleményt formálunk róla. Rengeteg negatív hiedelem van a tudatalattinkba, és ezek még előző életekben is jelen lehettek, szóval még ott is keletkezhettek, vagy még akár tényleg benne lehet így a dologba, hogy azzal amúgy sajnos kapcsolatban lehet egy-egy ilyen hiedelem, szóval azért sokszor a tapasztalat ezt mutatja, hogy a gyökerek azok nagyon-nagyon mélyen szoktak lenni, de ha ebben nem is hiszünk, hogy most előző élet meg ilyesmi, azért azt nem tagadhatjuk le, hogy egész életünkben gyártjuk ezeket a hiedelmeket. Ezeket mindenképp érdemes fölülírni, de először érdemes ugye észrevennünk őket. Alapvetően van egy eredeti élmény, amit mindig újra teremtünk. Valamilyen meggyőződésben is lehetünk így valamivel kapcsolatban is, hogy azt gondoljuk egy tapasztalás alapján, hogy ez úgy van, vagy így van, és kész, és ezek gyakran megfogalmazódnak bennünk ilyen kijelentésekben, hogy akár olyanokban, hogy nem vagyok rá képes, ezt nem lehet, vagy akár valamilyen dologban az ember, valaki, mondjuk egy személy ilyen vagy olyan, vagy egy helyzet ilyen vagy olyan, ez egy ilyen meggyőződés, viszont ebben mindig bele lehet nyilván kapaszkodni. Szóval ezeket azért hozzuk létre, hogy jó döntéseket hozzunk meg, viszont ezek akár csalókák is lehetnek, mert a meggyőződések nagyon gyakran téves következtetéseken alapulnak, és mivel ezek nagyon szilárdan így fixek, szóval egy ilyen álló pontot jelent így bennünk, nem is nagyon kérdőjelezzük meg őket. Rengeteg romboló hitrendszer van, például most egy párat így föl fogok sorolni, hogy mondjuk valaki nem tartja szerencsésnek magát, és azt mondja, én mindig a vesztes oldalon állok. Például ez egy tipikus ilyen hitrendszer, ez nagyon nem szerencsés, és gyakran már ezek a mindig soha szavak is sejtetik így velünk, hogy tudattalan programokról van szó. Esetleg valamilyen tárgyakat vagy embereket bizonyos tulajdonsággal ruházunk fel, és ezek nem biztos, hogy minden esetben ugye relevánsak. Vagy ilyen mondatok csenkednek még bennünk, hogy engem csak mindenki bánt, nekem minden fájdalmat okoz, soha nem lehetek boldog, meg ilyen tényleg ilyen kifogásnak is hangzik már sokszor ez a hitrendszer. Vannak még dogmatikus hitrendszerek is, amik szintúgy korlátozóak, és ilyen lehet, hogy csak akkor lehet sikeres, hogyha ez és emez megvan hozzá, vagy
akkor leszel boldog, hogyha valami megvan hozzá, mondjuk esetleg párkapcsolatod van, vagy ilyen mondatok, hogy mindenki azt kapja, amit megérdemel, vagy mondjuk a pénzzel mindent meg lehet oldani, csak úgy lehet valaki sikeres, hogyha másokon átgázol, vagy mondjuk a cél szentesíti az eszközt. Nekem még akár ezek a kedvenceim, hogy ez a ne álmodj kategória, hogy az álmodozás semmire sem jó, és hogy ezt nem teheted meg, hogy álmodj. Egyébként Coelho foglalkozik ezekkel a könyveiben, hogy mennyire fontos az, hogy álmodjunk. De például még vannak olyanok, amik én elég sokat hallottam például, hogy minél jobban a vágyunkra koncentrálunk, annál jobban eltoljuk magunktól, vagy ha van pénzünk, akkor leszünk boldogok, szóval még ezek mindig ezek a valamihez kötünk dolgokat, és hát sok ilyen közhelyes mondat van, hogy könnyen jön, az könnyen megy, és tényleg még ez a ha is benne van, hogy boldog leszek, hogyha nyugdíjba megyek, mert akkor majd azt csinálok, amit akarok. Vagy nekem valami esetleg nem adatik meg, mert pont, pont, pont. Vagy például nem szép a mellem, biztos, hogy ezért nem lesz párkapcsolatom, de hogyha majd megcsináltatom, akkor majd fú, akkor nekem majd ez teljesen megoldódik. Na, ilyeneket is hallottam, és hát ezek sem mindig jöttek be, de ezek ilyen hitrendszerek, hogy nem érdemlek meg, mert például ez is egy ilyen hitrendszer, de rá is foghatjuk a dolgokat például a karmáinkra, vagy a horoszkópunkra, a csillagállásra és a rossz fényszögekre. És annyiféle korlát lehet, még ilyen vallásos jellegű hitrendszerekből is sok van, és ezekkel nagyon gyakran találkozhatunk, amúgy spirituális területeken is. Ezek akár lehetnek még érzelem alapú dolgok is, hogy szégyelhetünk így valamit, vagy nem merünk valamit meglépni, mert benne van ez a mi lenne, ha, és mindig várunk valamit, esetleg várunk a nagymesterre, a megváltóra, de az a lényeg, hogy valahogy kívülre helyezzük a boldogságunkat, vagy amit, vagy annak az okát, hogy mi kell hozzá, hogy valamit elérjünk. Nos, ez néha tökre furcsa dolog szokott lenni. Az a lényege valahol, hogy rengetegféle hitrendszer lehet. És ezek kialakíthatnak bennünk fenntartásokat, blokkokat, félelmeket, ezért érdemes amúgy ezzel foglalkozni és felismerni őket. Erre figyelmeztet minket a kardok 8-as is, hogy vegyük észre, hogy ezek a hitrendszerek, az elme játékai, és itt az ideje, hogy észrevegyük ezeket. Ezek amúgy tényleg jöhetnek gyerekkorból, régi tapasztalásból, családtól, de egy népnek is lehet amúgy saját hitrendszere. Mindenesetre érdemes felkutatni, bárhonnan is jöjjenek. Igazából ezeket a hitrendszereket, meg ilyeneket, ezeket folyamatosan tudjuk amúgy gyártani is, és azt gondolom, hogy hát mindannyian hordozunk valamit, hisz lényegében a karma is egy kicsit ezzel valamennyire összefüggésben is lehet bizonyos szinten akár hasonló, mert ott is ilyen blokkszerűen alakulnak ki ezek a dolgok, meg még az álmok is ugye itt volt a kelyhek 7-es, és álommunkán keresztül például szoktak amúgy blokkokat is oldani. Most ennyi lett volna, és remélem meghozta hozzá a kedvet, hogy egy kicsit elgondolkozzatok ti is így a saját dolgaitokon. Egy kis önismereti jellegű dolog volt ez. Remélem, hogy tetszett nektek, és kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok nektek,
és remélem, hogy mindenkinek nagyon szép ünnepe lesz. Most ennyi lett volna a decemberi taró, örültem, hogy velem tartottatok. Ha szeretnétek egyébként egyéni elemzéseket, nyugodtan tudtok vele keresni, akár asztrológiával, számmisztikával és taróval is. Nekem legalábbis nagyon sokat adott amúgy a taró az életembe is. Biztos, hogy más, aki ezzel foglalkozik, nagyon hasonlóan van ezzel, mert alapvetően ebben tud segíteni, hogy így megtaláljuk egy részünket, és meggyógyítsuk, és ezeket a traumákat megfeldolgozzuk. És amúgy én mindig is foglalkoztam ezekkel a témákkal, már fiatal tinédzser korom óta érdekel, és hát ez már elég régóta tart ez a szenvedély, és tényleg az a legjobb a taróban, hogy segít így körvonalazni a világunkat, és így segít egyszerűen abban, hogy így eligazodjunk benne. Ezzel talán még az asztrológia is így van. Nekem az asztrológia is nagyon sokat segített az önismeret útján, hogy megértsek dolgokat magamról, és nyilván, hogy az ember jobban megérti saját magát, úgy a környezetével is egyre jobban kijön, egyre jobban megérti, vagy azokat a dolgokat, hogy amik akár konfliktus jellegűek, hogy miért vannak az ember életébe. És egyébként nyugodtan kereshettek ti is bármilyen személyes elemzéssel is, legyen az karma, életútelemzés, vagy bármilyen kérdésetek van, és nyilván, hogy itt is azért alapvetően az etika határain belül maradnék. Ha esetleg úgy döntenétek, hogy szeretnétek jelentkezni, akkor küldjétek el azt a témát vagy kérdést, amit fel szeretnétek tenni. Fontos egyébként számomra az is, hogy nyilván az etika határain még belül legyenek ezek a dolgok. Ez igazából azt jelenti, hogy mindig a kérdezőre, kérdezővel van kapcsolatban az egész, szóval nem más emberekről van szó, akikhez nincs igazán már közel, vagy esetleg csak múltban volt. De igazából az a lényeg, hogy mindig a kérdezővel kapcsolatban legyenek ezek a kérdések, mert ez igazából így etikus. Személyesen is elérhető vagyok Budapesten, de a tapasztalat azt mutatja, hogy ugyanolyan hatékonyak a Skype-os beszélgetések is. Ezek az eszközöket igazából nem lehet megcsalni, és tényleg tök sikeresen mutatja a dolgokat, nem csak így nálam, hanem úgy általában mindenkinél. Akkor most ennyi lett volna, és hogyha tetszett a videó, lájkoljátok, és hogyha szeretnétek esetleg hasonló videókról mindig frissen értesülni, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és legyen szép napotok, és köszönöm szépen tényleg a figyelmet, nagyon örültem, hogy velem tartottatok, boldog új évet, és boldog karácsonyt, és sok szerencsét. Sziasztok!